Szeretettel köszöntelek, és köszöntöm a Debrecen Egyetem Zeneművészeti Karának podcast sorozatának a hallgatóit. Ebben a beszélgetésben, a mostani programban a vonós tanszékről szeretnénk többet megtudni, és beszélgető partnerem, a tanszék vezetője, dr. Kaposi Kálmán. Köszöntelek sok szeretettel. Én is köszöntök minden kedves nézőt. Kedves Kálmán, már itt előtte is beszélgettük, hogy te nem debreceni, de itt a közelből hajdúböszörményi vagy, és ez nagyon-nagyon fontos a számodra. Most már talán Debrecenben élsz egy ideje. Mégis tulajdonképpen helyi erőnek számítasz. Mióta van kapcsolatod, meg történeted a Debreceni Zeneművészeti Karral, vagy annak előd intézményeivel? Nyilván régóta van kapcsolatom. Ha most nagyon nem akarok régre visszanyúlni, 2003-tól 5-ig én magam is itt tanultam, az egyetemi kiegészítő egyetemi képzés, akkor még ilyen képzés is volt, azt itt végeztem, Saruk Károly tanár úrnál. Hát nagyon jó emlékeim fűződnek ehhez az időszakhoz, nagyon jól éreztem magam. Aztán hát ugye az élet úgy hozta, hogy tanár úr akkor ment nyugdíjba, 2008-ban, és akkor 2008-ban kaptam úgymond felkérést, hogy akkor, ha volna kedvem és kapacitásom, akkor szívesen látnának itt az oktatói gárdában. És akkor azt hiszem, a 2007-8-as tanév második fél évében együtt voltunk tanárúrral párhuzamosan, és akkor így, tehát így maga az átadás folyamata az egy ilyen nagyon előkészített. Stafétaváltás. Így van, egy stafétaváltás történt. Igen. Ez a 2008-ban. Akartam is kérdezni, hogy kerültél bele a tanári csapatba. Így van, ez volt a rövid történet. Milyen volt az érzés, hogy először még tanuló voltál, aztán hirtelen már oktatóként kerestél be? Hát ugye itt gyakorlatilag 3 év telt el a két időpont között. Érdekes volt. Hát nagy megtiszteltetés volt ez, ugye az első tanári értekezleteken, mikor bemutattak, hogy akkor én voltam itt a fiatal erő is. Hát inkább az a furcsa, hogy most így visszanézve 13 év távlatából bizony-bizony már a középmezőnyhez tartozom, és hát vannak valóban fiatal oktató kollégák. Hát ilyen az élet. Ilyen az élet. Szuper. Hogyan lettél a tanszéknek a vezetője? A tanszékvezetés az 2018. július 1-től jött létre. Hát itt is ugye egy generációváltás zajlott, ugye Sárosi tanár úr, a méhegedő tanárunk korából adódóan már ugye nem vállalhatta tovább ezt a tisztséget, és hát itt is rám esett a választás, hogy nem. Én pedig nagy örömmel elvállaltam, ugye helybeli oktatóként azért napi szinten megfordulok az intézményben, nem csak akkor, amikor esetleg óráim vannak, aktívan részt tudok venni az intézmény életében, és hát ismét csak egy megtiszteltetés volt a kar részéről, hogy rám gondoltak, hogy azért itt ugye azon kívül, hogy adminisztratív feladatokat is ellátunk, itt azért ugye az összes vonós, pengetős diplomán, koncerteken, főtárgyúzsákon záróz, fel nem akarom felsorolni, az összes ilyenhez tartozó eseményen ugye gyakorlatilag a vizsga elnöki tisztséget töltöm be, tehát szakmailag egy nagyon komoly kihívás és egy nagy rálátást igénylő tevékenység ez. Nagyon örülünk, hogy végzed itt közöttünk. Mint tanszékvezető, van-e olyan, ami téged motivál, vagy cél, vagy elképzelés így a vonós tanszékkel kapcsolatban, amit szeretnél elérni, vagy kialakítani itt a jövőben, vagy amit már zajlik is? Nyilván első körben, ugye amivel az összes ilyen hasonló zenei felsőoktatási intézmény küzd, ugye a minőségnek az emelése, és mindez úgy történjen, hogy a tanulói létszámot is igyekszünk stabilizálni. Ami ugye nem titok, tehát nagy probléma, hogy nem annyira népszerű manapság a klasszikus zenei felső oktatás. Hozzáteszem, a hallgatói létszámunkon ez azért még egyelőre nem látszik, hál' Istennek, de azért vannak olyan jelek, hogy ugye ahogy megyünk le közép és alsófok irányába, hogy sajnos nem annyira sokan választják a zenetanári pályát. Mondom, hogy zenetanári, mert elsősorban ugye azért tanárként fognak dolgozni a végzett hallgatóink. Nagy része. Hát ezen dolgozunk, hogy
Monzó legyen nálunk tanulni, ugye a vonós tanszéken elsősorban, amiért ugye saját magam érzem a felelősnek részben. Tehát vonzó legyen nálunk tanulni, és hát igyekszünk azért olyan színvonalat is kialakítani, hogy az itt végzett hallgatók azért jó hírünket keltsék. Ez egy nagyon fontos dolog. Egy pár gondolatban mutasd már be nekem a tanszéknek a tanárai, tehát ugye itt a vonós hangszerek mellett, ahogy említetted, a gitáros, pengetős így van, hangszeresek tehát, is itt vannak. Igen, tehát ugye sajnos a gitárosok mindig ugye egy kicsit olyan kategóriába esnek, hogy nincs külön pengetős tanszék, hanem hát általában, nem tudom, alapfokú oktatás, művészetoktatásban is úgy szokott, hogy ők valahogy ide-oda csapódnak. Hát nálunk ugye a vonós tanszékhez tartoznak, szerintem teljes joggal, tehát hegedű, brácsa, cselló, bőgő, gitár tanszakokon folyik az oktatás, hegedű tanárként, nem tudom, hogy most mennyire mondjam részletesen, álláshelyeket illetően, vagy óradói státuszban. Tehát, akik főtájtanárok. Ugye, akik főtájtanárok, ugye Iczés Tamás tanár úr, Alexáné Kardos Ildikó, Zsé Szabó Mária és az ifjabb Barra Ákos. Hát azt hiszem őket vonós berkekben nem kell bemutatni. Ugye Iczés Tamás azt hiszem egy elég nagy köztiszteletben álló hegedűtanár. Zsé Szabó Máriát szintén nem kell bemutatni a hegedűsök között, tehát rengeteg mesterkúzuson vett részt, sok helyen tanított, meg tanít is még egyébként más helyeken. Alexáné Kardos Ildikó ugye a Kodály Filharmonikusok szólamvezető koncertmestere. Hát Ákosról, Ákosnak ez volt a debütálása egy pár évvel ezelőtt, mint felsőoktatásban dolgozó tanár, de ő nagyon szép eredményeket ért el az alap- és középfokon is, és abszolút méltónak éreztük a felkészültségét arra, hogy itt is igénybe tudjuk venni. És szép jövő áll előtte. És hát igen, ez szép jövő előtt áll. Méhegedő fronton, ugye ott most zajlott, ahogy már korábban említettem, egy generációváltás, Sárosi tanár úr nyugdíjba vonult, még maradt hál' Istennek nálunk az egyéb tárgyakat, úgymond egyéb, de nagyon fontos tárgyakat, tehát elméleti tárgyakat. Hangszerpedagógia. Igen, metodika, szakmódszertan, repertoárismeret nevű tárgyakat még ő viszi tovább, és Ludmány Dénest sikerült megnyernünk erre a főtárgytanári posztra. Akinek szintén van debreceni kötődés. Igen, hát nem is kevés. Nem is kevés, úgyhogy ő fogja a méhegedő, sőt már most ő a méhegedő főtárgytanárunk. Ugye a cselló tanárunk Solc Anna, aki hát egy nagyon magasan kvalifikált szakember, több végzett DLS hallgatója van, habilitált, tehát tényleg nagyon magasan, nagyon magas szinten űzi ezt az oktatást. Hát szerint személyem ugye a nagybőgő oktatásért felelős, és három gitártanárunk van jelenleg. Hát sajnos Adrovisz tanár ugye eltávozott közülünk. Egyébként ő már nyugdíjba vonult, úgyhogy az a generációváltás is úgymond lezajlott, és Óvári Zoltán és Csorba Gergő, akik helybeli erőként tanítják a gitár főtárgyat, és még Solymári Tímea is részt vesz nálunk a gitároktatásban, ő Budapesten lakik, és hát ő nem sok főtárgyas tanít, ő is inkább az elméleti részét, és az egyéb tárgyakat, ami a gitároktatáshoz tartozik, azokat tanítja inkább ő. Szuper. Úgyhogy röviden ennyit a vonós tanszék tanára. Ez egy nagyon gyors bemutatkozás volt. Milyen a hangulat a vonós tanszéken? Szerintem nagyon jó a hangulat. Jó hangulatban telnek a vizsgák, diplomakoncertek. Nyilván elmondható az is, hogy ahol több főtájtanár van, ott esetleg előfordul az, hogy nem mindig azonos az értékelési szempont, esetleg apróbb nem egyetértések is kialakulnak. Természetesen, ahol egy főtárgytanár van, ott ugye ez nem jön létre, ahol két főtárgytanár van, ott jobban, ahol négy főtárgytanár van, ott ugye sok a szempont, és nyilván, tehát vannak nehezebb pillanatok is, abszolút megoldjuk ezeket, tehát azért megoldhatatlan dolgok nem voltak még, de vannak bizony érvelések oda-vissza.
egy-egy koncert vagy diploma alkalmával. Hogy látod azt, hogy a, most még a tanárokra fókuszálva, hogy mennyire fontos, vagy mennyire van erre lehetőség, hogy a tanárok előadó művészként is megnyilvánuljanak, hogy koncertezzenek, vagy ezt összeegyeztethető, vagy hogy lehet egy jó arányt kialakítani itt az oktatói és a koncertező munka között? Jó a kérdés. Hát nyilván nem egyszerű. Mert ugye ez a két dolog azért persze összekapcsolódik, de nem minden esetben teljes mértékben kapcsolódik össze. Tehát mindannyian tudjuk, hogy ha valaki egy komoly előadó és koncertező művész, nem biztos, hogy attól ő még jó tanár, és ez fordítva is igaz. Így van. Nálunk azért elmondható, hogy tehát elég aktív koncertező életet is élnek a tanáraink, tehát most nem akarom megint név szerint felsorolni, de tényleg csak szét kell néznünk. Tehát nagyon aktívak, emellett szerintem nagyon jó tanárok. Ezt ugye mindenki a saját életét, hát ugye magamat is fel tudom hozni példának, hogy sajnos mostanában elég sok mindent csinálok, ami nem az konkrétan a zenéléssel kapcsolatos, és hát bizony ez így elveszi az időt. És hát nem mondom, hogy 24, de még 48 óra is kevés lenne egy napban, hogy minden elvárásra meg tudjunk felelni. Tehát valahol úgy lavírozni kell itt a mesdjén, és meg kell találni azt a középutat, hogy azért minden feladatot el tudjunk látni, és hozzáteszem, mivel zenészek vagyunk, tehát az előadó művészeti tevékenység azért az egy alapvető dolog. Tehát ezt nem szabad elhanyagolni. Tehát igyekeznünk kell azért ezt a vonalat is tartani, koncertezni. Hál' Istennek van lehetőségünk, vannak bérletes hangversenyeink, többféle, van lehetőségünk játszani, bemutatkozni, akár itt is, de nyilván máshol is. Tehát ez azért mindenkinek a saját, hogy mondjam, saját szíve ügye és a saját lelkiismerete, hogy mennyire tud ezzel élni, de úgy érzem, hogy mindenki dolgozik ezen, és a lehetőségekhez képest azért igyekszik. Szuper. Játszani. Milyen lehetőségek adódnak egy vonós tanszék hallgatója, egy gitáros vagy egy hegedűs előtt, ami nem a főtárgyról szól csupán, a főtárgy oktatás, hiszen ott zajlik a fő oktatási tevékenység, de hát vannak egyéb területek is, amik szintén fejlesztenek, meg lehetőséget nyújtanak. Melyek ezek a zenészeti karok? Hát ugye ez sem titok, hogy a vonós hallgatók egy része tanárként helyezkedik el, másik része szimfonikus zenekarban fogja az életének nagy részét eltölteni, vagy esetleg mindkettőben egyszerre. Tehát azon kívül, hogy tanárokat is képzünk, emellett nagyon komoly szimfonikus zenekari gyakorlatot is szerezhetnek a nálunk hallgatók. Bojki Zoltán tanáró vezetésével egy nagyon színvonalas szimfonikus zenekar működik a karon. És hát ugye tudjuk, hogy a szimfonikus zenekar magját azért elfogultság nélkül állítom, a vonósok adják, így van, a többi csak kiegészítés. Ez volt a vicc része, de tehát a vonós hangzás az meghatározó. És azért itt ugye a kamarazene, vonós együttes, amiről még beszélnünk kell, szimfonikus zenekar, tehát ez mind a három olyan terület, ahol azért komoly előrelépést jelent, ha nálunk tanul valaki, mert ebben a három típusú együttes zenében azért van lehetőség nagyon sokat tanulni az együttjátszásról. És ez szerintem nagyon jó megvalósul nálunk. Gitárosoknál ugye működik a gitárzenekar, nagyon szép eredményekkel, külön fesztivál is van, gitárzenekari fesztivál, ez minden év augusztusában kerül megrendezésre. Hát ugye ez a járványhelyzettől is függ, de hát remélhetőleg ez most már zökkenőmentesebb lesz. Hát itt aztán tényleg nemzetközi szinten is lehet beszélni, meghívott előadókról, oktatókról, nagyon jó kapcsolatépítés is egyben. De ugyanez a vonósokra visszatérve szintén, tehát mesterkurzusok tartása. Ugye nyári akadémiáról külön lehetne, egy külön műsorban lehetne beszélni, hogy kik tanítanak. Tehát az egy másik. Tehát azért igyekszünk színessé tenni, és nem csak a kötelező órákat megtartani, hanem azon kívül is fejleszteni a
és kitekintést adni minden vonós hallgatónak azért a minden irányba. Igen, talán a nyári akadémiát még én is kiemelném, mert azt gondolom, hogy ott egészen izgalmas, hogy olyan tanárok érkeznek ide tanítani, akiknél élményt tanulni is különleges, és hát a zenekar ilyen szempontból. Hát arról nem beszélve, hogy a Vásári Tamás személye az ugye önmagáért beszél, és itt azért a ifjúsági világzenekarban játszani, és elmenni akár külföldre játszani, és megtanulni egy adott műsort egy pillanat alatt, tehát 10-11 nap alatt egy teljesen ismeretlen társaságnak egy nagyon komoly színvonalas produkciót összehozni, azért az nem kis feladat. De hát erről ugye külön híradások vannak, meg külön fesztiváligazgatója is van ennek az eseménynek, úgy, hogy ők még többet tudnak erről mondani. Így van. De nyilvánvalóan érinti a kart is. Összességében, miért jó Debrecenben zenészeti karos hallgatónak, vonós tanszakos tanszékes hallgatónak lenni? Hogy látod ezt? Hát kezdjük onnan, hogy miért jó a Debreceni Egyetemen tanulni. Ugye az ország egyik legnagyobb vezető egyeteméről beszélünk. Hát, túlzás nélkül állíthatom, hogy nálunk van a legszínesebb képzési paletta. Ez így van. Nem is akarom, meg sem kísérlem felsorolni, hogy hány karon folyik és milyen típusú oktatás. Tehát sokszínű az egyetem, nagyon jó a földrajzi elhelyezkedése, ugye a nagy erdőt megint nem kell bemutatni, nagyon jó a kollégiumi ellátottság, ami szintén nagyon fontos nálunk a leendő hallgatóinknak, hogy milyen infrastruktúrával rendelkezik egy egyetem, egy kar, a karunk nagyon jó helyen helyezkedik el. És ugye akkor ezen kívül, amit az előbb felsoroltam, és nem ismétlenném önmagamat, hogy nagyon jó az oktatói gárdánk a vonós tanszéken is. Színes az oktatás, igyekszünk a legtöbbet kihozni a hallgatóinkból, és igyekszünk nem csak hangszeren tanítani őket, hanem felkészíteni az minden olyan eseményre, amivel majd az életük során szembesülni fognak. Minden olyan nehézségre előre felkészíteni, és felhívni a figyelmüket arra. Tehát igyekszünk komplex képzést nyújtani minden területen. Szuper. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én köszönöm. És köszönjük a figyelmet.